Már is Zsóron vagyunk, a Zsóri fürdő kénes illata mindenkinek megcsapja az órát, helyre egy biztos, nem záptojásból készítenek finom ételeket, hanem egyszerűen a kén finom, pozitív gyógyhatása a reumatikus betegségekre itt a helyszínen mindenkinek jót tesz. Itt van az én barátom, szevasz, Apa, Levi vagyok, hogy hívnak? Nagy Tibor. Tibi, mi a helyzet? Mondd nekem, hogy kell itt csajozni. Hány éves vagy? Én 9. Hát de 10-nek nézel ki. Hogy kell itt csajozni? Hát... Ne hülyeskedjél, hát ne. Oda kell menni egy lány, gyere, menjünk oda, ismerd azt a lányt ott törő közül? Gyere, akkor gyere, megismertetlek vele, jó? Gyere, bemutatom neked Tibit, téged hogy hívnak, mondd el a neved? Barbie. Barbie, de fogjatok kezet. Szia Tibi, Barbie, puszit adtok egymásnak? Nem? Tetszik? Várj, maradj. Tibi, nem mozdulj, gyere Barbie. Tibi azt üzeni neked, hogy tulajdonképpen tetszel neki, és szeretne veled az egyik medencébe úszni háton. Lehet ezt? Nem. Nem? Zsóri vagy egyébként? Nem. Mezőkövesdi? Nem. Barbie vagy? Az jó, oké, várj, beszélek Tibivel. Tibi, azt üzeni Barbie, hogyha van olyan biciklid, ami 21 váltós, és tudsz gördeszkázni, akkor lehet arról szó, hogy elmenjetek moziba. Hát én nem itt lakom, hanem én Galsan, úgyhogy... Oké, mit mondjak neki, elmentek moziba, ő kifizeti a jegyét, vagy te fizeted mind a kettőt? Hát nem tudom. Oké, maradj itt. Barbie, azt üzeni Tibi, hogy most nincs nála annyi lé, hogy kifizesse a te mozi jegyedet is, de szívesen elmenne úgy moziba, ha te meghívod. Szó sem lehet róla? Nem, azt kérdezi még Tibi, hogy szereted-e Megan Foxot? Nem. Paris Hilton? Nem. Oké, maradj, nem mozdulj. Szevasz Tibi, Levi vagyok. Azt üzeni Barbie, hogy tulajdonképpen lehetne valami, csak picit szeretné, ha idősebb lenni. Tehát most azt gondolja, hogy találkozzatok 5 év múlva. Van erre esély, lehetőség? 5 év? Nem. Oké, maradj, nem mozdulj. Itt vagyok, Barbie. Azt mondta, Tibi szerinted hány éves? Nem tudom. Na, azt mondta, hogy 5 év múlva szívesen randizna veled, addigra lesz egy nyugati kocsia. Mi a válaszod? Nem. Maradj, nem mozdulj. Azt mondta, hogy nem tetszel neki, de én azt mondtam, hogy ő se neked, jó? Jó. Oké, elküldöm, maradj. Jó, köszi Barbie, akkor megyünk Tibivel tovább, szia! Hát, Tibi, akkor hát ez a helyzet a csajozással. Mindent megtettünk, és még semmit össze. Na, és ha itt maradtunk önmagunkban, mint férfiak, akkor tudunk fürdeni. Mit lehet itt Zsóri fürdőn csinálni? Fürdeni, meleg vizekben, ott azok gyógyfürdők, merülni, csúszdázni. Jó, hát Tibi, mi elmegyünk, jobban megizzadtam, így amerikaiul, aztán vigyázz magadra, a csajokkal meg látod, így kell bánni. Keményen, határozottan, ha nincs rá idő, akkor közszépen is tovább bánni, jó? Szevasz, ölelek, csá! Bocsánat, Harsányi Levi vagyok, szia, hogy hívnak? Csé Noémi. Csé Noémi, csak H. Levente, te pedig? Balog Viktória. B. Viktória, maradjuk ennyiben. Jó, Levi vagyok, medencében ismerkedtetek meg? Egymással. Ja, csak hogy ja, akkor nem is ismertétek egymást. Nem, eddig még nem ismertek egymást, most ismerkedtünk meg itt aztán. Ennyi. Tehát nem csak ellenkező neműek, hanem ugyebár azonos neműek, tehát barátnők és barátságok is kialakulhatnak itt, megöleljük egymást, így búcsúzni. Szia! Pusz! Sziasztok! Jó pihenést, hello! A legjobbakat üdvözlöm, kezit csókolom. Hogy bírják ezt a meleget? Muszáj bírni. És ennyi. És már is megvan a válasz. Muszáj bírni. Van, aki éppen fagyit nyal, van, aki nem azt. A lényeg, hogy itt mindenki jól érzi magát. Én le is veszem a felsőmet, megyek napozni, tegyék önök is ezt, így Zsóron. Mindenkit vár Mezőköves, csákol.